Mint megszokhattátok, általában napelemes témával kapcsolatosan töltök fel videókat. Ebben a videóban nem a napelemről lesz szó, de viszont a spórolásról. Általában az emberek nyáron családdal, barátokkal szeretnek grillezni, ezért faszenet vásárolnak. Ugye ebben a videóban megmutatom nektek, hogyan tudtok spórolni valamelyest, és jobb minőségű faszenet készíteni, mint amit a boltokban megvesztek. Egy közönséges kis sütisdoboz is elég hozzá, de mivel télen az emberek egy része fával tüzel, mint ahogy én is, ezzel fűtjük a lakást, így azt tudom mondani, hogy nem használok többlet energiát, hanem még télen tüzelünk, addig elkészítem a faszenet. Ugye a videóban készítünk faszénport is, ennek későbbiekben lesz szerepe, másik videómban, amit majd megmutatok nektek. Ha még nem iratkoztál fel a csatornára, és napelemes témát szeretnél látni, vagy akár itthoni barkács dolgokat, barkács lehetőségeket, amiket te is meg tudsz csinálni magadnak otthon, persze napelemet ne építs magadnak, hogyha nem értesz az elektromossághoz, mert életveszélyes, akár halál is következhet belőle, ami büntetőjogi eljárást vonhat maga után. Szóval mindenféleképpen szakemberrel készítesd el a napelemes rendszeredet. Na akkor nézzük, hogy hogyan is kell készíteni faszenet. Na, megnézzünk egy ilyet is. Itt az én nyomon követhetőbb, hogy milyen folyamatok mennek végbe. Látni fogjuk, bár szerintem az üveg el fog törni, mint a húzat, ugye a hő hatására. Ez nem arra van kitalálva, hogy ekkora hőt kapjon. De hát kiderül. Szépen lassan melegítem, és meglátjuk, hogy mi lesz vele. Na, ebbe az edénybe, meg amit a fűrész, hogy aprólékot, azt beletöltöttem. Erre nem teszek lukat, mert itt valamelyik oldalán van. Kíváncsi vagyok, hogy ebből mi lesz. Érthető volt, hát széttört az üveg, de azért elkezdődött ott valami. Mindjárt készedem, és akkor megnézzük, hogy néz ki. Ugye, tettem ebbe az üvegcsébe a fákat, hát megadta magát a hő hatására, várható is volt. Itt látjátok. Belülről ott a kátrány le van rakódva, mert nem volt teljesen száraz a fa. Félig meddig sikerült. Ugye? Mint látjátok, így néz ki. Ez még nem jó. Még ezen kell egy kicsit alakítani, beleteszem egy nagyobb dobozba. És akkor nézzük meg. Ugye betettem egy ilyen dobozt, a fűrésznek a mondhatni forgácsával, kinyitom, és akkor megnézzük, hogy milyen lett. Lehet, hogy őt is vissza kell még tenni. Na, akkor nézzük meg ebben, hogy sikerült. Mint látjátok, ott a kátrány ki van ülve, de ez még nem jó. Még ezt vissza kell rakni. Hát olyan 1/3-ára esik vissza a térfogata, hogyha kész van. Még ő nem teljesen szenesedett el. Így néz ki. Őt visszadobom még, és neki is meg lesz a szerepe idővel. Hát ő már nem rossz. Az a baj, nem fókuszál a kép. Így, mint látjátok. De még visszarakom. No, szóval van egy ilyen kis süteményes dobozunk. Áról lehet kapni. Egyelőre ebbe próbálom, majd csinálok egy normális, mondhatni, ilyen kazettát, amit összeengeztek. Ilyen fákat beletesztek. Így. És ráteszük a tetőt, fúrunk le egy kis lukat, és berakjuk a tűzbe. Legalább 300-400 fokosnak kell lennie, és itt akkor megindulnak ugyebár a gázoknak a kiengedése, az elszenesedés. Olyan 1-2 órát vesz igénybe, mire egy ilyen kis, mondhatni, pakkocska elszenesedik, és jó lesz. Na, én ide fúrtam 1-2-3 darab ilyen 1 mm-es kis lyukat. Itt távoznak a gázok, ami felesleges benne, és mondhatni a maradék víz, ami benne van még. Így nézzünk ki. Ezt beteszem.
és 1-2 óra is kész van, és megnézzük, hogy milyen lett a végeredmény. Közben elkészült a fűrészreszelék, ami így néz ki, hát itt-ott lángra kapott, ahogy látjátok, az a szürke, de végül is sikerült, és még ott parázsleg is. Igen, erre kell figyelni, hogy ne túl hamar nyissátok ki, mert lángra fog kapni, ki fog gyulladni az egész. Ilyenkor ezt el kell oltani. Na és végül ilyen, mondhatni, faszén port fogtok kapni, amit későbbiekben fel lehet használni, ennek is meg lesz majd a szerepe, csak hát többet csinálok ilyenből, ez csak egy teszt volt, hogy sikerül. Ezt akkor átöntöm, és belepakoljuk az üvegbe lévő fákat. Végül megtöltöttem őt, és újra ilyenekkel, és akkor megnézzük, hogy mi lesz belőle. Ezt fogjátok így, és berakjátok a tűzbe. Mutatom a másikat is szépen ide. Így várunk 1-2 órát, és akkor mondhatni, kész lesz a faszenünk. Olyan félúton megnézzük, hogy sikerült. Megpróbálom kivenni valahogy. Na, ott lehet látni azt, hogy mikor a gázok kicsapódnak, ugye azok meggyulladnak. Úgy azokon az apró lukakon. És ott is már elkezdődött egy kis ilyen füstölés, de hát abban jóval több fa van. Na, szóval megnézzük, hogy mi lett. Ez a doboz kész van. Kijöntöm ide. Erre a tálcára. Így, mint látjátok, ilyen faszonet kaptunk. Így néz ki. Ha fókuszálna. A másik doboz még nem lett kész, azt most dobom vissza, és megnézzük, hogy így 1 óra után hogy néz ki. Ugye itt, mint láthatjátok, még mindig nincsen teljesen elszenesedve. Itt a nagyobb darabok is. Mondhatni még fásak. Így néz ki. Még ennek kell 1 óra legalább. Addig visszateszem a tűzbe. Na akkor nézzük a második felvonást. Még én sem néztem meg, hogy állunk. És itt lenne a faszenünk. Így nézünk ki. Mindjárt kiborítom. Kiteszem oda a tálcára. Na, mint láthatjátok, így néz ki, nagyon jó az illata. Szóval tényleg, hogyha ezen húst grilleztek, brutális íze lesz. Így néz ki. Teljesen elszenesedett. Szóval nagyon jó. Mindjárt megnézzünk egy darabot, hogy hogyan is ég. Nem tudom, hogy mennyire cseng, nem volt annyira száraz a fa. Ugye, ha nagyon jó a fa, ő nem nagyon cseng, de így is nagyon jó lesz. Ha nagyon száraz a fa, akkor el tudunk érni olyat, hogy végül is cseng a fa, de itt is hallani, ahogy ledobom, hogy nagyon jó minőségű lett. És akkor mindjárt meggyújtunk egyet.
hogy mennyire ízzik be. Na nézzük! Eléggé szépen ropog. Na, mint láthatjátok, ízzik. Nem tudom, hogy videóban lehet hallani, hogy ropog. De jó meleget áraszt így is. És mínusz van idekint. Mindjárt megnézzük, hogy hány fokot. Igen. Ott 275 környéke, ami azt lehet mondani ideális sütésre, grillezéshez. Így, és tényleg nagyon jó illata van a füstjének, nem az a mondhatni, mikor a fát égetett, hogy eléggé büdös, mert ugyebár gázok benne vannak, folyadék, a víz. Na, ennek fel és még azt tudom mondani, hogy innen is érezni, hogy árad belőle a meleg. Azért egész jó. Innen még mindig érezem. Itt meg már nagyon meleg. Felbozdulva csinálunk még egy dobozzal. Szóval belepakolom és bedobom a tűzre. Tehát a videó végéhez érkeztünk. Köszönöm szépen, ha végignézted. Ha inspiráló volt, amit mutattam nektek, és te is szeretnél magadnak faszenet készíteni, akkor nyugodtan tedd meg, tényleg egy közönséges sütésdoboz, akár elég hozzá. Elmondhatom, hogy nagyon jó az illata ennek a faszénnek, nem úgy, mint a boltinak. Kellemes füstös illata van, ezáltal ugye az elkészített húsok is, vagy zöldségek is nagyon jó illatot fognak átvenni. Köszönöm, hogy megnézed a videóimat, sziasztok!